hetedikének. Tavaszi fény űz is fogyasztja hegyek havát körös körül. Zavaros hólevek patakja a vadvízes rétekre dűl. Az álmos föld ünnepre várva mosolyog az év hajnalára, ragyognak már a kék egek, átlátszó még erdő berek, de már pejhedzik zsengezölden. Viasz cellájából a mély portyázni száll a rét felé. Szikkad starkul a föld a völgyben, nyáj bőg az éjben valahol már fülemile panaszol. Nekem, jaj, búthoz visszatérted tavasz, szerelem szép kora, lelkemnek, véremnek feléled fájdalmas bágyat mámora, s ha szellőt érzek lengedezni, s az arcom símogatni kezdi, mikor vidéki csendölel, szívcsajgató öröm fog el. Hát élvezetre tompa letten, s minden, mi él, virul, hevül, ragyog, s újjong le a lelkesül, nekem csak untató, kietlen, s lelkem, mely rég elzsibbadott, sötétet lát csak, s bánatot. Vagy hult lomb újultát megérve, talán azért nem vidulunk, mert új lombsuttogás neszére bús veszteségre gondolunk, s a természet megújulása csüggesztve int az elmúlásra, sok évre, melynek szép sora többé nem újul meg soha, vagy édes álmodásba bódít, s a színes költőképzelet egy múlt tavaszt láttat veled, más messzi föld illúzióit bűbájos éjben hold lebeg, s emlékező szíved remeg. Itt az időtök, jó henyélők, Epikúrosz új bölcsei, sorskedvelt fásult ingyen élők, s ti levzinesz még hősei, s ti sok vidéki vén Priamosz, kényes nők, kiknek nyűg a város, a falu hív, tavasza vár, virág és munka és sugár, lelkessétek a zöld határban, csábító titkos éjjelek, szaladjatok, siessetek, postakocsin zsúfolt batárban, csízán, ha más már nem kerül, a sok sorompó zár mögül. Jó olvasom, lendülj serényen, külföldi jó hintódba hát, s hol annyit mulattál a télen, hagyd ott a nagyváros zaját, szeszélyes múzsámmal bolyongva hallgassuk, zúg a tölgy falombja a névtelen folyó felett, hol Jevgenyi tétlenkedett. Remetezúk csendes lakója, telét még ott töltött el, Statyána ott lakott közel, regényem kedves álmodója, de már anyegi nincsen ott, csak egy gyászos nyomot hagyott. Ott, hegyhullámok félkörében, oda vándorlunk, hol kis ér kígyódzik át zöld zsengeréten, s hás erdőben folyóhoz ér. Tavasz zengő fülemilénknek, torkán virrattig szól az ének, forrás csobog, vadrózsa nyit, egy sírkő áll magában itt, hűstad két vén fenyő homája, írás jelenti röviden, itt Vladimir Lenszkij pihen,
elérte a bátrak halála, költő évkor, meghalt korán, lebegjen békesség porán. Egykor hajló fenyőfa ágon, a csendes urnakő felett, a hajnal szél, ha fújt a tájon, titkos koszorút lengetett. Egykor a sírt, ha jött az este, két jó barátnő felkereste, a holdfényben sokáig állt, egymást ölelve sírdogált. De puszta már, szem nem vigyázza, ösvényét rég benőtte gyom. Koszorú nincs az ágakon, a kornyék ősz roskat juhásza ül ott, mint rég órákon át, s dalolva fonja bocskorát. Szegény Lenszki, hó, nem sokáig, siratta Olga. Így van ez, menyasszony, jaj, nem hű halálig a könyvhöz, melyet gyász szerez. Jött más, most már az érdekelte, édes bóktól csitult a lelke, feledte már, hogy szenvedett, s egy szép ulánus rabja lett. Szerelem gyúlt szívében újra, s oltárhoz lép ifjan korán, koszorú van Lenszín haján, s fejét lehajtva, elpirulva, szemének rejtett fénye van, s ajka mosolyog boldogan. Szegény Lenszki, a más világon, hol bús öröklét ködje ül, megérzi-e, hogy szíve fájjon, elhagyta Olga hűtlenül. Vagy léte partján szundikálva boldog, mert nincs érzéses álma, és nincs mirá fájdítva hat, s a földről benne nincs tudat. Bizony, felejtés sűrű árnya vár ránk, ha sírunk éleszünk, barát ellenség kedvesünk nem emleget. De zúg a lárma, s harag cívódás el nem ül a megmaradt vagyon körül. És Olga szép csengésű hangja egy nap családjából kihult. A tisztúr reglamája rabja a garnizonba bevonult. Olgát anyuska megsiratta, zokogva majd meghalt miatta, oly szívszagadva búcsúzott, Tatjána sírni nem tudott, csak állt halál sápatra válva, búsan, s mikor a háziak a felhajtón tolonganak, a párnak búcsúszót kiáltva, s indul a gördülő kerék, ő pár lépést kíséri még. Könyvfátylonát nézett utána, s szemmel sokáig vándorolt. Jaj, egyedül maradt Tatjána, őt, ki sok évig társa volt, húgocskát, drága kis tubáját, bizalmas, kedves cimboráját, a sors elvitt te messzire, tám vissza sem tér már ide, a kertben néz, s ott sincsen élet, bolyong, mint árnyék céltalan, most már minden vigasztalan, s megkönnyebbülést sem remélhet, mert visszafojtott könny nem ad, s a szíve szinte megszakad. Hideg magánya csak növelte a régi meglobbant szenvedét, meghatva lép a hűs szobába, s érzékenyen néz szerteszét. Amit lát,
minden tárgy bedrága, élesztis gyötri bús szívét, az asztal s halvány lámpa lángja, a sok könyv ablaknál az ágya, a takaró is künn a hold, melynek ma fátyras fénye volt, s a holdfényes táj rajzulatja, a Byron kép egyik falon, a vasszobor kis asztalon, komor homok felett kalapja, egy ismerős fejet takar, mellén keresztbe font akar. Modern cella. Tatjana eszmél, soká tartott a bűvölet, sötétül késő van, hideg szél a köd megülte part felett, az erdő szundikál a szélben. Elbújt a hold túl egy hegyélen, a vándorlányt, ki erre jár, az otthon régen várja már. Győz önmagán, izgalma néma, egy sóhajtás a búcsú jel, te egyet kér, míg útra kell, az elhagyott kastélyba néha jöhessen el, ha még lehet, hogy olvasgasson könyveket. A kulcsárnő még elkíséri a kapuig, s ő búcsút int. Reggel már itt van, s arra kéri, hogy ott időzhessék megint, s beül az elnémült szobába, és elmerül külső világa, tűnődik ott tanútlanul, s a csendben könnye hullva hull, aztán benyúl a könyvrakásba, előbb kelletlenül keres, de gyűjteményük érdekes, és elmerül az olvasásba, s nő benne, nő a szomjúság, s amit megismer, más világ. Bár tudjuk, Jevgenyi ínyének az olvasás nem élvezett, de pár könyv kedves volt szívének, s azoknak megkegyelmezett. Juan s Gior nagymesterének, s még egy-két érdekes regénynek, amely korunk arculatát rajzolja híven, ezt a már ingerült fasiszta lelket, amely sivár s erkölcstelen, magát imádó szertelen, minden fegyelmet féket elvet, s ha néha füstölögve forr, amit tesz, léha és botor. Itt-ott jelt lát egy-egy levélen, éles körömvonás a jel. Ha megpillantja lapszegélyen, Tatjana élénken figyel, meg-megrezzen tovább haladva, ha látja egy-egy gondolatra, milyen megütközés felel, vagy hogy hallgat, ha helyesel, ceruzajelzés is talál itt, mind egy-egy apró áruló vonás, önkéntelen jött vallomás, mely lelke mélyéig világít. Itt egy kereszt, ott kurta szó, vagy kérdőjel, csodálkozó. S Istennek hála egyre jobban meglátja azt, kiért eped. Jevgenyiért kiért titokban annyit sóhajtos szenvedett, mert úgy rendelte azt a végzet a vészes bús egyéniség, pokol szülött, ékkültele, kevé, ördög vagy angyalé,
Idegen hóbortok bolondja, üres káprázat, moszkvai, ki tud heroldot játszani, divat szavak bő lexikonja, utánzó korunk fiai, talán csak egy paródia. A rejtét megfejtette végre, lelt szót, melytől kinyílt a zár, a perc fut, s most jutott eszébe, várják otthon, régóta már. Két szomszéd jött át esti szóra, s a szó kiről folyhatna róla. Már nem gyerek tanyácska, ó, sopánkodik Larin anyu, hiszen kisebb volt nála Olga, el kellene már a főkötő. A férj: de mit tegyek, ha ő makacskodik, s ezt válaszolja, nem kell, s csak búsul, szót kerül, s az erdőn kószál egyedül. Szerelmes, kit rejthet szívében, Buljanov kérte már, kosár. Petuskovics megkapta szépen, Spichtin a tiszt, csinos huszár. Hozzánk járt, s ostromolt a bókkal, gáláns, szerelmes ízű szókkal. Gondoltam, ez lagzit jelent. Á, szó sincs róla, füstbe ment. Mamus, hiába zúgolódunk, Moszkvába vittem volna rég. Hallom, van ott kérő elég, ho Istenem, nincs arra módunk. Elég egyetlen tél, hetek. Kölcsönnel én segíthetek. Mamus bölcs szóra nem habozva, megértő lélekkel felel. Számít és dönt. Döntése Moszkva. Családjuk Moszkvában telel. Tatjána hallja megriadva, világ elé a kirakatba kiállni, hol mindenki les, hogy lássák, mi vidékies, milyen divatja múlt ruhája, divatja múlt egy-egy szava, s a dendik és dámák hadag gúnyos mosolyjal néz reája, a szörnyű képtől megremeg, jobb itt az erdő rengeteg. Hajnalban első napsugárra felkel, s a domb felé siet. Meghatva néz a zöld határra, és fájó szívvel integet. Isten veled, te völgy, te boldog, te ismerős, kedves hegyormok, te ismerős erdő berek, szépségek, Isten veletek. Víg természet, meghit magányom, a drága csendet, mely ölel, hívságos fény s zaj váltja fel. Isten veled, szabad világom, jaj, merre fordul életem, vajon mit szánt a sors nekem? S mind hosszabb lesz kirándulása. Most egy kedves kis dombjaint, most egy bájos patak futása marasztaná, s megáll megint. Beszél rétekkel, berkifákkal, mint sok-sok régi jó baráttal, mindenfelé búcsúzva jár, de gyors szárnyon repül a nyár. Jön már az ősz aranyvilága, a természet sápat riadt, mint ékes díszes áldozat, üvöltves felleget zilálva, zúdul meg északról a szél, s itt a varázsló, itt a tél. Jön,
és fagyot hord szerteszéllyel, havat hagy töltyfagaljakon, fehér hullámú szőnyegével elfekszik rónán halmokon, a megdermedt folyó s a partja egyszintű hópaplan takarja vagy fagycsillan, vigan néz reánk, s mókáz mulatta télanyánk. Tanyánk nem látja bánatától, ő nem köszönt havat fagyot, nem szív be friss hóharmatot, s a fürdőház első havából arcát mellét nem mossa meg, csak téli útjától szepeg. Napját többször megállapítják, míg jő a perc, a nem kívánt, vizsgálják, vasalják, javítják az elfelejtett régi szánt. Már útra kész három kibitka, s holmival feltornyosítva terhe, koffer, láda, szék, befőttes, lábas és fazék. Ketrec tyúkostul, dunyha, párna, mosdótál, üst, etc. Cókmókok sűrű tábora, a cselédházban nő a lárma, búcsúzva rí a sok cseléd, hozzák a 18 gebét. Az úri számba már befognak. Szakácsuk reggelit jelez. Kibitkáik sújtól ropognak, asszonys kocsis száj versenyez. Szakállas fullajtár ugorva ül fel nagyszőrű nyurgalóra, fut a cselédség és megáll, búcsúzik még a kapunál. Gazdái ülnek már a szánon, kapun túl siklik már a szán. Isten veled, békés tanyám, Isten veled, védő magányom, látlak még, sorsom visszahoz, s tatyának könnye záporoz. Ha egyszer mi is művelődünk, s azon mi rossz, javítgatunk, s közlekedésünkkel törődünk, lesz pompás úthálózatunk, 500 év számítják a bölcsek, vert utak tartósak s erősek, szelik hazánk széles terét, s szaladnak sűrűn szerteszét, folyón vashíd feszül csodásan, hatalmas ívben, alagút vág víz alatt merész kaput, hegy mozdul, s hol most áldomás van, emberbaráti érzület, teremt korcsmát, szállóhelyet. De most az úttal sűrű baj van, a hídláb roskadt és rohadt. Éhes poloskas bolha rajban támadja éji álmodat. Ellátás nincs, nem fűt a kályha, egy nagyzoló étlap hiába ingerli jó étvágyadat, ínyed számára nincs falat. Falusi küklopsz kalapácsa csattogtat lassú tűz előtt, orosz szerszámtól vár erőt, Európa könnyű alkotása. A mester áldva emleget, kerékvágást gödrös helyet. De kellemes utazni télen, mikor határunk hóba vesz, s mint Kongó mai költeményben a verssor útunk síma lesz. Automedonunk hajt merészen, trojkánk vigan repül a szélben, s mint egy palánk oszlopsora villamva fut a versztafa. Baj,
hogy Larinné pénzt kimélve fogatot otthonról hozott, s nem lóváltással dolgozott, s tattyán át unalom kísérte, élvezte teljesen hét napig, hogy így vontatva utazik. Az út fogy, város kezd kiválni, fehérkövű nagy moszkvaint, aranykeresztes kupolái égőn ragyogtatják a színt. Ó, hányszor megdobbant a szívem, ha megpillantottam nagy ívben sok régi tornyát, templomát, a sok-sok kertet, palotát, búsan bolyongva, hányt vetetten hordozva honvágy bánatát, hányszor gondoltam Moszkva rád. Moszkva, mi minden cseng nevedben, s a visszhang mi csengésed ad, orosz szívet hogy megragad? Ott tölgy közül büszkén kilátszik a Pétervár, zordormokon még friss dicsőség fénye játszik, hogy várta itt Napóleon végső sikertől ittasulva, hogy eljön Moszkva, stírdre hullva a Kreml kulcsát átadja majd, de Moszkván nem jön, s főt se hajt, mint vétkes szolgakit legyőznek, nem ünnepel, nem is fogad, pusztító tűzvész tartogat a türelmetlen kedvű hősnek, ő zordan töprenkedve néz, s körül lobogva dúl a vész. Isten veled vár, hír s nagy érdem, kimúlt korából hű tanunk. Tovább sorompó int fehéren, lám, már a Tverszkáján vagyunk. A szántgödör zökkenti rántja, asszony kölyök had utcalámpa, Bódé, Szatócs egymás után, palota és park, zárda szán, patikák és pipereboltok, kozák és bokarai alak, kunyhó, muzsik, toronyfalak, bulvárok, konyhakerti foltok, erkély, oroszlán kapu, zaj, kereszteken sok csókaraj. A fárasztó utcán döcögve az út még óraszámra nőtt, de most a haritonyi közbe betért a szán, s egy ház előtt megállt. Ez volt a néni háza. Négy éve tart hurutja láza, okuláros kalmük szaladt, ősz már s kaftánja rég szakadt, s a házajtót kitárja nyomban. A kezében harisnya van, kiáll díványán boldogan a hercegné a kis szalomban, s már egymást átölelve áll a két őszhölgy, és sírdogál. Hercegné, a monáns, pánsettem, kuzen, Alina, hát csoda, ki hitte? Rég volt, hogy mi ketten, hosszabb időre, ülj oda, mintha regényben volna álom, s ez kedvesem, Tatjana lányom. Tanya, ó, jöjj mellém, húgom, te volnál, nem csak álmodom, emlékszel Grandisonra, dágám? Várj, Grandison, emlékszem-e? Á, hogyne, mondd, mi van vele? Itt él Simeon szent háza táján, karácsonykor jött, sírt adott, a fia megházasodott. Ő meg... De jobb máskorra hagyni. Itt sok rokon van, kedvesem. Holnap Tanyát be kell mutatni. Én sajnos nem járok sosem. A gyengeség bezár a házba, de ti most elvagytok csigázva. Lefekszünk már, ágyaltatok. Jaj, nincs erőm, elfulladok. Nekem az öröm is nehéz lett, nem csak a bú, édes szívem. Nem látja hasznom senki sem. Öregnek
már csak rút az élet, kifáradt hangja elveszett, köhögni kezdett, s könnyezett. Hogy ménye nyájas volt iránta, s örült, tanyjának jól esett, de az új szállás fájt, kívánta kis hálóját a kedveset, sejem függöny mögött az ágyon, új helyén nem lel rá az álom, s mihelyt a hajnalt hirdető harang szól, s új nap gondja jő, fel is kell, és ablakhoz ülve kinéz, fut már a fél sötét, s ami dereng, nem róna rét, megváltozott a hely körüle, udvart, konyhát, riadva lát, kerítést, istálló falát. Minden nap újabb meghívást hoz, minden nap új esélyt jelent. A nagymamákhoz, nagytatákhoz viszik tanyját a kedvtelent. A messziről jött kedveseknek megadni minden jót sietnek. Nagy hűhós vendégség van ám, hogy megnőttél? Veled, Tubám, keresztvízhez csak tegnap álltam, én meg karomra vettelek, édesség. Etettelek. Én a füled megráncigáltam, s van nagymamás sopánkodás, elmúlt idő, más volt, bemás. De nincs, mi új vonást mutasson, idővel sem változtak el, jelén a tante, a hercegasszony, ma is tülfőkötőt visel, még púderes Lukerja Lvovna, ma is füllent Jubov Petrovna, Iván Petrovics még szamár, Szemjon Fukar csak pénzre vár, még Pelagyeja Nikolevna, Mösziő Finmussal egyetért, ebecskét férjet nem cserélt, s a férj a klub jó hírű tagja, most is süket s elégedett, s eszik, iszik kettő helyet. Kitárt rokonkaruk fogadják, sok moszkvaparti grácia, lábtól fejig némán kutatják, tanyában hol lehet hiba. Még másnak érzik, furcsa nőnek, falusinak, kényeskedőnek, kicsit csápat, kicsit csovány, de másképpen csinos leány. Majd, lányok, kézről kézre adják, megkedvelik, vezetgetik, csókolgatják, dédelgetik, hajfürtjeit új módra rakják, mesélnek, suttognak sokat, bohó leány szív titkokat. Maga s más lányok hódítása, remény, csíny, álom érdekes, az ártatlan szó áradása a megszólástól fűszeres, majd csacskaságuk áraképpen unszolják kedves-kedve szépen, hogy szívét ő is tárja fel, de révült lányunk nem figyel, mit kérnek tőle nem gyanítja, hiába sürgetik szavát, ő úgysem fedné fel magát, mert könnyes boldogságú titka, szent kincs, reá némán ügyel, és meg nem osztja senkivel. Szalomban szívesen fülelne, miről beszél a társaság, de amit elfoghat figyelme, ízetlen, ócska zagyvaság. Egykedvűség és vértelenség, rágalmuk is szellemtelenség, minden szó meddős, untató, mindegy, hír, kérdés, pletykaszó, napszámra nincsen eszme benne, véletlenül sincs élsz soha, nincs vánnyat észnek mosolya, szívük tréfából sem remegne, még egy kedélyes butaság sincs benned, hó sivár világ. A kancellisták ifjú nyája, mustrája, hol lelhet hibát, s rossz májúan meg is bírálja, mit benne finnyáskodva lát.
A társaság egy bús bolondja, eszményinek rajongva mondja, ajtónak támaszkodva áll, s édes bús verset komponál. S egyszer tanyánk unt nénye hívta, Vjezemki ül melléje le, s a lányt megfogja szelleme, majd álhaját végig simítva, öreg legény vet rá szemet, s kíváncsi lesz, ki is lehet. Hol Melpomené szenvedélyes elnyújtott hangsúlyjal jajong, s palástja leng a talmi fényes, míg hűvös publikum zajong, hol táliánk álomba ernyet, s baráti tapsra nem figyelhet, hol ifjú nép, ha összegyűl, csak terpsihorért hevül, láttad, s láttam szép ifjú korban, sem egy féltékeny kedvű nő, sem egy modern nő ismerő, sem páholyban, sem zsőjesorban, tanyánk felé nem lát csövez, sem lornyettet rá nem szegez. S viszik a híres vigadóba, füllettség, láz, zsúfolt tömeg, zeneszó, lángok légiója, villozzó, táncos fergeteg, szép hölgyek lenge öltözéke, a karzatok sokszínű népe, eladó lányok ívsora, mind szemnek, szívnek mámora, hírhet piperkőcök forogva fitoktatják mellényüket, s monoklis hegykeségüket, pár szabadságos tiszt ragyogva belép, győz, sarkantyúja peng, s nyalkán huszárosan kileng. Sok bájos csillag ég az éjben, Moszkvában sok szép lányka él, de társa közt az égi kékben fénylőbb a hold a többinél. Ő is, kiről nem szól a versen, mert nincs megénekelni merszem, holdként tündöklik egymaga, s a többi szép csak csillaga, a földet égi büszkeséggel mély könnyedén érinti meg, hullámos keble míre meg, bágyat nézése bűvös éjjel. Elég, miért lángolsz, miért? Lakoltál őrült lángodért. Futás, kacaj, zaj volt körüle, mazur, hajlongás, valcerek, oszlopnál két nénnyével ülve, s ott fel sem tűnve senkinek. Tanyánk halát révülve látott, gyűlölte a lázas világot, fulladt vinni a képzelet, friss és szabad mezők felett a faluba a sok szegényhez. A nagy magányú völgybe, hol fényes patakvíz vándorol, vinné virághoz és regényhez, hársfáihoz, hol vár a csend, melyben Anyegin megjelent. S eltűnt a társaság, s a bál is, s míg lelke messzi tájra száll, egy tekintélyes generális nézése rajta meg-megáll, a nénikék vágnak szemökkel, és megbökik tanyját könyökkel, s ezt csúgják, bal felé figyelj, miért, mit látok arra? Ej, akármit is, nézz arra bátran, még most sem látod, ott elül, ahol több férfi összegyűl, egy tisztel áll egyenruhában, most lép, fordul, nem látod ott? Azt a kövér tábornokot. Gratuláljunk! Győzött Tatjána, ki mindig oly kedves nekem, hanem most vágjunk más irányba, főhősöm sem feledhetem, de állj, pótolni visszatérek, ifjú barátról szól az ének, leír szeszét, hóbortokat, áld meg munkálkodásomat, eposz múzsája buzgalommal, adj egy botot, mely hűn vezet, kerüljek tévegéseket. Így. Késő invokációmmal,
tisztelve klasszikus szabályt, a vállamról a súly levált.